tavalyi évben a minimálbér bruttó 161 ezer forint, a garantált bérminimum pedig bruttó 210 ezer 600 forint volt. Az emeléssel kapcsolatosan a tárgyalások még 2020. októberében megkezdődtek, azonban a felek egyeztetései igen hosszúra nyúltak, a hétfői napon azonban döntés született. A részletekről Bodó Sándor, az Innovációs és Technológiai Minisztérium foglalkoztatáspolitikáért felelős államtitkára egy Facebook videó formájában számolt be Magyarország kormányának közösségi oldalán. A minimálbér 167.400, míg a garantált bérminimum 219.000 forinttal kerül megalapításra 2021. évre, február 1-től. Kormányzati szándék továbbra is az, hogy a magyar munkaadók, magyar munkavállalók biztonságosan tudjanak dolgozni, biztonságos körülmények között tudjanak tervezni. Nem könnyű helyzetben vagyunk, hiszen a pandémia nagyon komoly kihívás elé állította nem csak a tárgyaló feleket, hanem a gazdálkodókat is, a munkavállalókat is. A kormány célja továbbra is az, hogy a családok számára minél inkább biztonságos megélhetést tudjon biztosítani, a gazdasági cégek felé, a cégek felé pedig egy kiszámítható gazdasági környezetet. Ez egy 4%-os növekedést jelent. A Magyar Szakszervezeti Szövetség nem írta alá a megállapodást, meglátásuk szerint ugyanis az ország gazdasági helyzete lehetővé tette volna az 5%-os emelést is. A kormányzat ettől függetlenül kihirdette a többségi egyetértéssel aláírt megállapodást. 2021 második felétől további 1%-kal nőhet majd a legkisebb bér, ha a szociális hozzájárulás összege tovább csökken. Ekkor már bruttó 169 ezer forintos minimálbérrel és 221.200 forintos garantált bérminimummal lehet majd számolni.